Cornelius, te vagy a főnök. Te vagy a főnök. De ő itt a színpadmester, aki megmondta, hogy... egy rögtön egy sört, tudod. Szóval megmondta, hogy a 6 órás kezdés, az 17 óra 55 perc. Ugyanis ilyen az, amikor van egy rendezvénynek egy házigazdája. Hát annyi lenne a kérésem, hogy tudom, hogy te vagy itt a Meister, a zenei szerkesztő, meg a mindenféle, és annyi lenne a kérdés, mit csinálsz? Jó, szóval annyi lenne a kérdésem, hogy tudnál-e olyan paszki? Epres Twinki legyen a hűtőben, csilisbabbal, kevernénk, mert úgy szeretjük. Még akartok neki valamit mondani? Igen, egy marborotácsot kérj már tőle, meg egy sarkot, ahol sírhatok. Mindenképp másképp el sem megyünk, hiába várnak minket. Köszönöm, Gyula bácsi. Igazából kérhettünk volna ping-pong nagyobb színpadot, mert eddig még csak kisebb színpadok van. Egy pingpongasztalt kérünk színpadnak. Tehát ahol mondjuk látjuk egymást, olyan színpadot kérhettük volna. Két pingpongasztal egymással szembefordítva. Kolbászevő fesztivál, vagy kolbászevő verseny. Lehet sima rendezvény is, mert akkor az jó. Hát dehogy nem, valakinek az evés is sport. Ez teljesen jogos. Én amúgy tökre utálom a sportokat, úgyhogy valamilyen e-sport, ilyen C1.6 rangadó. San Andreas speedrun bajnokság. Rockzene. És különben nagyon bírom, hogy tudod, van ilyen kis mikrofon, úgy kell eldugni, hogy ne lássák a nézők, hogy ez van, de én direkt felhívom rá a figyelmet. Szóval készültök. Gyertek a Gitármániai Zenei Továbbképző Táborba, minden évben a július utolsó teljes hetében, a Szolnoki Tiszaliget camping tábor, vagy nem is camping, a szél vagyok. Úttörő tábor. Take it away, man! Nagyon szeretjük Pécs szellemiségét, rengeteg ember állt bent, mint közönség, és azt vettük észre, hogy nem az van, hogy fikázzák egymást a zenekarok, vagy a közönség, hogy ez miért nem jó, az miért nem jó, hanem azt keresték, hogy az épp aktuálisan színpadon lévő zenekar miért jó. Hoppá! Ezt a mentalitást azt hiszem, hogy érdemes megtanulni. Tessék jönni Pécsre, nagyokat szórakozni, múzeumba járni, diszkóba menni, pubokba menni, enni nagyokat. Pécs egy jó hely.